Osvát Erzsébet, a kismanó sapkája. Tűzpillangó. Katijék kertjébe betévedt egy fekete pettyes, vörös pillangó. Szárnyai lángoltak volna a napfényében. Termetre kicsi, mozgásra annál fürgébb tűzpillangó volt. Kati futott utána, de szerette volna megfogni. Még egy lepke hívogató dalocskát is dalolt neki. Szállj le, tűzpillangó, szállj a tenyeremre, ne félj tőlem, nem bántlak, nem érintem szép szárnyad, szállj le, picike, hívó tenyeremre. Tűzpillangó nem szállt le Kati tenyerére, még magasabbra repült. Hogy ne, gondolta, majd rabságban éljek, amikor szabadon repkedhetek. Hiszen enyém a rét, a bokrok, a virágok, minden, amit röptönben megpillantok. De mert ő is gyereklepke volt, szeretett látszani, kergetőzni, incselkedett Katival. Hol felszállt a magasba, hol meg leereszkedett Kati feje fölé. Aztán elbukott egy bokorban, majd ismét felbukkant. Kicsalta Katit a kertjükből, ki a rétre. Kati kergette a réten, de sehogy sem sikerült utolérnie. Amint szaladt a pillangó után, észreveszi, hogy ő utána meg egy kisi füles fut. Mak-mak! Szólítja meg Katit a nyuszi. Kár kergetned a tűzpillangót, nem éred soha utól, inkább gyere, versenyt, jobb játék lesz, meglátod? De Kati csak futott tovább, rá sem ügyelt a tapsi fülesre. Cir, cir! Cirrip! Muzsikált fülébe egy tücsök. Ne fuss te tűzpillangó után, híres, sebes repülő, sose fogod meg. Hallgasd inkább a muzsikámat, táncra perdülsz tőle. Ám Kati a tücsökre sem hallgatott. Futott tovább, egészen az erdő szélig. Ott aztán volt pillangó, nincs pillangó. Megszökött a csalafinta, s eltűnt, mint a füst Kati szeme elől. Kati fáradtan kuporodott le egy fenyőfa alá. A fa felső ágán egy mókus mogyorót ropogtatott. Lekukkantott Katira, látja, búslakodik a kislány. A mókus vigasztalásképpen megkínált a mogyoróval. Kati bizony alaposan megéhezett a lepkekergetésben, és jó étvágya megette. Ő a fa alatt, mókuska meg a fa csúcsán sem egézett. De amikor jól lakott, megint csak eszébe jutott a tűzpillangó. Hát én most már tovább megyek, mókuskám, mondta. Megkeresem tűzpillangót. Köszönöm a jóságodat, sosem felejtlek el. Mint beljebb-beljebb került Kati az erdőbe. Bóklászott a fák között, jobbra-balra fürkészett, de legtöbbször mégis felfelé tekintett, hát ha megpillantja a kis hamis pettyes pillangót. De hasztalan kereste, nyoma veszett. Egyszerre csak innen is onnan is gyönyörűséges madártalt hall. Felnéz az egyik fára, hát ott egy sárga rigó dalol, a szemközti cakkos levelű tölgyfán egy kék címke kíséri. Majd a kakukk csatlakozik hozzájuk, és a pintyőkék. A sokhangú énekkar olyan szívderítően szólt, hogy a szorgalmas tarka harká is abba hagyta a kopácsolást, nehogy megzavarja ezt a szépséges hangversenyt. Kati úgy elálmélkodott, elbámészkodott a színes tollú, ezüst hangú madarakon, hogy egyszeriben elfelejtkezett a hűtlen tűzpillangóról. Nézte Kati, nézte, hallgatta sokáig őket, és észre sem vette, hogy közben bealkonyodott. Az erdő elcsendesedett. Aludni tértek a címkék, pintyőkék, vörösbegyek, kék cinegék, sárgarikók. A buzgó ácsmester, a harká is elálmosodott. Katinak hirtelen eszébe jutott az édesanyja. Hogy keresheti? Biztosan beszól egyik szomszédjukhoz, majd a másikhoz. Nincs nálatok a mi Katink? Kérdezi. Színét sem láttuk, felelik majd. Vajon hol kódoroghat? Szinte hallja édesanyja hangjának aggódó csengését. És senki nem tudja megmondani, hova tűnt, merre kószál.
Csak tűzpillangó árulhatná el, de tőle meg nem tudhatja, hiszen messze repült, talán tengereken is túlra. Kati futásnak eredt, de nem talált ki az erdőből, és lassan ráesteledett. Botorkált egy darabig a sötétben, megbotlott egy bokorban, és elesett. Bár nem ütötte meg magát, mert szerencsére a puha fűre huppant, mégis elpityeredett. Miként juthatna haza? Ez járt fejében folyton folyvást. Egyszerre csak valamilyen furcsa neszre figyelt fel. Egy bagoly mocorgott odújában, felébredt nappali hosszú álmából. A nagy csendben megütötte fülét Kati sírása. Nem hiába bölcs a bagoly, mindjárt tudta, miért csirdogál a kislány. Tüstént intézkedett. Hívására hat kékes fénnyel világító Szent János bogárka jelent meg, és Kati előtt röpködve kivezették az erdőből. Tovább már a telihold mutatta az utat neki. Elkísérte a kert kapujukig. Aztán, mint aki jól végezte dolgát, újra körülnézett a földön, kin kellene segíteni. Nem várja el valaki újra valahol, hogy megvilágítsa útját hazafelé. Eddig tartott a mese. Mutatom a tűzpillangót. A kis Kati feje fölött, röpködve. Holnap pedig a Hiú Lilió meséjével várlak benneteket. Hát, ha addig találok valami kis Liliomot is a kislányaim csecsebecséi között. Aludjatok jól. Jó éjszakát, sziasztok!